támadást követően. Nehéz dobás volt, de jobb nem volt, mint Luxnak. A gyors indítás. A vasas támadásaiban Westbeld, az finom. Jön egy időkérés hazai részről. Ügyes. Westbeld azonnal emelte ezt a labdát. Westbeld kapja, teljesen üresen. Be is dobja, ha ő teljesen üres. Nagyszerű elzárást adott neki. Vigalauskit és nagy Lelik. Ahol azt el kell dobni. Rövid. Westbeld nyeri a lepattanó csatát. Kendelényi mellett be is dobja. Lelik. Westbeld üresen. Időt is kér. Markovics Nenad. Nagyon könnyűek ez. Ahonina viszont igen a sarokból, és visszaszedi saját lepattanóját, de bedobni nem tudja, viszont ott van Westbeld, aki segíti a csapattársát. Megoldást válasszon ott a sarkazás után Lelik. Jó leosztás, Westbeld, ő tudta, hogy mit válasszon, Markovics is tudja, hogy mit válasszon. Időt kér. Azt elsőre eldobni vajon. Hova akarta azt ott passzolni Madár, csak ő tudja. Westbeld robog, és Westbeld bedobja. Markovics. Jelenleg az alapszakasz harmadik helyéről várják a folytatást majd. Megvan Lelik Réka negyedik gólpassza. A segítőtárs Westbeld. Szerencséje van a Diósgyőrnek, mert van egy Monika Grigalauskitéjük, aki leszedi a támadó lepattanót. Úgyhogy két értékes, második esélyes pontot szerez a Diósgyőr, mert tiszta dobó helyzet nem alakul ki belőle. Westbeld veszi át pozícióból, és pontot szerez. Volt türelme megtalálni az igazán jó helyzetet. Ember, sokaniak tudják, hogy nem az gyönyörű Leliktől. Ez pedig ahol Tyrától egy gólpassz, Westbeldtől pedig egy jó zicser. Jöjj vannak a támadó térfélen a vendégcsapatnak. A szűk Westbeld! És azért az kontaktos volt. Azt ott török Ágival együtt gyűr. Ahó, Westbeld 3-as. Az bemegy! És jön egy időkérés az NK.